Na mi szól itt? Gyere ide! Jöjjön neki! Beszorok a faszba. Beszorok a faszba. Meghalsz. Megdög lesz. Földön fetregős, Jézus keresztre feszítős. Én ugrálni fogok, Geci. Meggyilkolós. Beton alá keverős. Agyon basz! Agyon basz, mint az áram! Menj arrébb kell! Kell a hely! Gyere ide! Föld alá megbaszós! Oda vissza, baszom! Oda vissza, megver!